Miért szeretjük Garfieldot? Jó kérdés, erre keressük ma a választ. Sziasztok, Noel vagyok, és mocsokmód be vagyok rekedve, sajnálom. Szóval ma azt fogom kitárgyalni, hogy miért volt gyerekkorunk fontos része ez a vörös szörpamacs. Először is vizsgáljuk meg, hogy milyen generációk találkozhattak Garfielddal. Az első az X generáció, akik akár az első képregényeket is olvashatták, így ők végigkövethették a macska külső átalakítását. Aztán ott van az Y generáció, akik főleg a Garfield és barátai sorozat kapcsán találkozhattak a karakterrel, meg a Z generáció, amely jó magammal is bővül, akik leginkább a 2004-es film és annak folytatása, valamint a 2006-os sorozat kapcsán találkozhattak Garfielddal. Én mondjuk ebből kicsit kimaradtam, de majd egy kicsivel utána pótoltam. És végül ott van az alfa generáció, ami... Miért? Komolyan? Oké, szóval erről a filmről már beszéltem, és többet nem is kívánok beszélni, úgyhogy most inkább folytassuk egy fontos dologgal. Garfield aranykorát leginkább az Y generáció kapta el, viszont a karakter újabban megint népszerű, hogy miért az mellékes. Oké, mondom, hogy nem beszélek tovább arról a filmről, és most jön az egyik legfontosabb dolog. Garfieldot nem a filmjei miatt szeretjük. Ezt muszáj kimondani. Lehet, hogy vannak zseniális filmjei, de el kell, hogy keserítsenek téged is, aki ezt mondod, és a múltbeli önmagam is. Ezek nem filmek, hanem 20 perces mini alkotások. Most, hogy ezt tisztáztuk, menjünk tovább. A 3D sorozat. Tökéletes mintapéldája annak, hogy a karakterek puszta jelenléte nem elég. Ezt mondjuk elmondhattam volna az előző kritikás videómban is, de mindegy. Szóval a rajongók nevében úgy gondolom kijelentetem, nem ezért a sorozatért szeretjük Garfieldot. Bár lehet, hogy te szereted, de aki ezt tényleg kedveli, az ránézett már ebben a sorozatban az emberi karakterekre egyáltalán? Nem tudom, lehet csukott szemmel esetleg kibírható. Nem tudom, egy kicsit random kezd lenni ez a videó, menjünk már tovább. A Garfield és barátai. Egyszerű, lényegre törő, és megtartja azt a tagadhatatlan alappillért, hogy a Garfield karakter egyszerűen nem igényel karakterfejlődést. Hát, ja, igen, sajnálom. Valahogy még így is működik. Viszont az igaz, hogy néha a forgatókönyv olyan klisés, mint minden Tom és Jerry rész, nyugi, nem gondoltam komolyan, ne verj meg! De ez kit zavar? A soundtrack messze menően az egyik legjobb a rajzfilm történelemben. Well, he's a fat cat, a cool cat, nobody's fool cat, but look out, 'cause here comes Garfield. He never keeps fit, he's too hip. He likes his catnip, well look out, 'cause here comes Garfield. A túlzások tökéletes mintapéldája vagyok. Szóval mi a videó kompozíciója? Igen, ez már a vége lesz, sajnálom. Figyelj, nézz podcasteket, vagy nem tudom. Amennyi generáció, annyi ok. Ki írta ezt a mondatot? Ha neked például tetszik az új film, akkor meg kell kérjelek, hogy húzz el amúgy. Szóval, ha neked tetszik, akkor neked az a Garfield a meghatározó, én meg addig nézem a Garfield and Friends-et kis alfa. Azt majd írják, hogy én is alfa vagyok, de ez nem így van. Tehát ja, ez a videó borzasztó rövid volt, de mindegy, addig is tudjátok, mit kell tenni. Adjál! What should I be? There's so many sides to me. I could be handsome or brave, a king or a slave. It's all up to me. So what should I be? What could I be? What should I be? I could be a scary vampire and turn myself into a bat, flap, flap. Or I could put on some black pajamas, go as a big fat Halloween cat. What should I be? There's so many sides to me. I could be an astronaut, a robot, a hobo, a clown, or an alien creature going out on a town.
What should I be? It's all up to me. What should I be? Look.